Sziasztok gyerekek, nagy hírem van, nem sokára milliómos leszek. Képzeljétek, olvastam egy cikket a neten, ahol egy amerikai férfi, most már nem tudom, üzletember talán, de hívő, aki azt mondta, hogy nem, $10,000 fizet annak, aki megcáfolja a bibliai teremtést, és ugye a magyarul úgy jelent meg, hogy milliókat kap, aki megcáfolja a bibliai teremtést, és persze úgy tervezi, azért van egy kis férnyákság a dologban, hogy a cáfoló félnek is le kell tenni a $10,000, és akkor elmondják az érveiket egy független bíróság előtt, és tudományosan meg kell cáfolni a teremtést, és aki veszít, az veszi, az viheti a kétszer $10,000, és aki nyer, és aki veszít, annak a sajátjáról hát le kell mondania. Na, én azt mondom, hogy nem biztos, hogy jó volt ez a fölvetés, mert először is egy bíróság, hát szóval most hogy kerül a tudomány, mert ő ugye tudományos alapon kéri a cáfolatot, és hogy kerül mellé a jog, bár a jognak is van tudomány, a jogtudomány, de nem hiszem, hogy egy bíróság az alkalmas, ugye a bíróság az mindig szakvéleményeket kér szakértőktől, tehát a bíróság az nem alkalmas egy ilyen vitának az eldöntésére, de én nagyon egyszerűen meg tudnám cáfolni a bibliai teremtést, mert számos olyan pont van benne, amiből már a legelejéből ugye tudunk olyan pontokat kivenni, amelyek egyszerűen hihetetlenné teszik a bibliai teremtést. Ugye Isten saját képére és hasonlatosságára teremtett minket, ergo Isten is valahol itt kell legyen, láthatónak kell lenni, mert ha én látható és tapintható vagyok, akkor Istennek is láthatónak és tapinthatónak kell lenni, és akkor fejezzük be ezt az egész bujócskát, és gyerünk, és hogyha nincs látható és tapintható Isten, már pedig nem igen látunk itt a Földön, akkor egyszerűen szüntessük be ezt az egész vitát, és kérem a milliókat, igaz? Ilyen egyszerű lenne a vita és a cáfolat. Na de ezzel az erővel mondhatnám azt is, hogy egy bíróság előtt kell bebizonyítani azt, hogy nem a gólya hozza a gyereket, és akkor érvként fölhoznám, hogy hát a gólya nem tudja a csőrével ugye a pelenkán a csomót megkötni, és ameddig nekem nem hoznak egy igazi gólyát, amelyik egy pelenkára csomót tud kötni, addig én nem hiszem el, hogy a gólya hozza a gyereket. Hazugság az, hogy gólya hozza a gyereket? Nem. Az nem hazugság, hanem egy 3 éves gyerek szintjén megfogalmazott magyarázata valaminek, ami igaz. Ugyanúgy a bibliai teremtés történet egy szimbólum, egy magyarázat, amit egyszerűen vétek szó szerinti értelemben venni, és mindig megrekedünk, hogyha elkezdjük Ádámot és Évát konkrét személyeknek tekinteni, akiknek mi a leszármazottjai vagyunk, és akiknek a bűnei miatt mi ugye bűnhődünk. Hát egyszerűen erre minden logikusan gondolkozó embernek rá kell jönni. Tehát a bibliai teremtés történet nagyon tanulságos, nagyon hasznos, de a szimbólumokat nem szabad szó szerint értelembe venni, és akkor már is minden a helyére kerül. Sziasztok gyerekek, hello!